Kettes. A szavazást lezárom. Bazd meg. Üres rásvonal, nem? Nem tudsz tovább menni. Az a baj. Jó van. Itt van a hal. Mondjam. Mi van? Elmegyek, szarok egyet, meg minden, iszok egy kávét, minden, aztán jövök pusztás, keressünk már valami bort. Oké. De hogy fék vagy. Meg ezt lenyelem. De nem, ha nálam van a 22-es izé. Ám is itt van. Azt telibe kap. De azt te vagy bazd. Na én nem meg vérezem, jössz. Bazd meg, beragadtam. Gyere már vére. Úristen, lecsúsztak mellett. Ja, de bombát nézték. Valaki szedje már kell van defuse-a. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Túléltem, bazd Én meg. is. Ja, én meghaltam. Jó, már én védtem a bombát.